Sziasztok srácok! Sokáig gondolkodtam azon, csináljak-e videót az autómról, mert még gyerekcipőben jár, és nemrég vettem. TikTokon nagyon sokan írták, hogy legyen bemutató videó róla. Én nem csak autós tartalmakat akarok kirakni, mert szeretném építeni ezt az autót, vagy hát úgy szépítgetni, inkább úgy mondanám, mert nem vagyok profi ebben, meg nem is értek annyira hozzá, de nagyon sokféle tartalmat akarok, vicces és szórakoztató, nem napvilogra, inkább arra gondolnék, hogy ilyen challenge-eket, de nem citromkívás, az meg már kitérek a citromkívás, már mikor volt olyan. Nagyon sokféle videót tervezek, még ötletelgetek, hogy minél szórakoztatóbb legyen, úgyhogy úgymond ez a videó most egy ilyen kis összegzés az elején, hogy mit szeretnék a csatornán. Szóval akkor mutatom is az autót. Ez egy 4-es Golf, 1998-as, 1.9 TDI, és ha valakit érdekel, akkor AHF motorkódos. Én amikor megvettem ezt a kocsit, tulaj azt mondta nekem, hogy épített adagolós, de gyári turbo van rajta, 0.26-os porrasztó csúcsokkal, és meg van írva, és elvileg normálisan van megírva, jól van megírva. A 12 000. kilométert fogom belerakni az autóba. Ez alatt nem történt meghibásodás, meg semmi, úgyhogy valószínűleg jól van megírva, de nem tudom, hogy ez soknak számít-e fél év alatt. Szóval az autón találhatóak azért dolgok, amiket meg kéne csinálni, de hát nyilván ez nem tud olyan tökéletes lenni. Kezdeném a motorráztetővel, ami hát így néz ki. Mikor megnéztem a kocsit, akkor megfelelt az elvárásaimnak, és most egy lepattogzás, meg ilyenek miatt nem hagytam ott. Főleg, hogy amúgy jó áron jutottam hozzá. Hát meg most érted, nézd meg, bazd meg. Most erre mit mondasz ezekre a kerekekre? Ha? Akárhogy nézem, hát ez nem néz ki jól. Olyan volt a kibufogó alatt, hogy nem tudom hány helyen kifújt. Szokásos 4-es Golf hibák, nem takarította az előző tulaj, és elkezd tipikusan rohadni, úgyhogy ezt sürgősen majd. Ez már szerintem lakatolni kell ezt majd. Itt felületi rösdes, de jó, az alja az szép. Nem akarom elmondani, hogy miket szeretnék az autón még csináltatni, mert ezekről majd szeretnék videót csinálni. Ez is lesz egy sorozat, hogyha valamit csinálok az autón, azt le fogom videózni, és akkor nektek így össze tudom vágni, és egy összefoglaló videót tudok róla készíteni, hogy miből mi lett. Én szeretnék kitartani, és kitartónak is tartom magam, csak ez nagyon sok erő kell, és én remélem, hogy sikerülni is fog, és én nagyon szeretném, és én nagyon szép autót akarok ebből varázsolni, mert így most nem szép. Meg ugye az is jó, hogy 3 ajtós, és még sportosabban néz ki, csak hát nem ezzel a kerékkel, bazzeg! Kis lakhiba. Én egy őszinte videót csinálok, nem olyan, hogy nagyzolok, meg ilyenek, hanem megmutatom a hibáit, és láthatjátok, hogy hát azért nem minden tökéletes. Hallották az autó hangját videón keresztül, és akkor mondták, hogy mutassam be. Hát bemutatom, de hát látjátok, hogy nem minden tökéletes, mint ahogy hallatszódik mondjuk egy videón keresztül. Elniszettet is szeretnék, szóval ezt nem akarom, hogy így maradjon, ez hogy néz ki? Nézegettem újakat is, meg használtakat is, de használtaktól félek, mert nem vagyok benne biztos, érted. Nagyon sok átverés van manapság, és nem tudom, lehet, hogy újat kéne majd. De inkább legyen fasza, mint hogy szar, nem? Srácok, láttátok szerintem, hogy gurult vissza az autó, az a kézifék volt, hát természetesen azt mondta az előző tulaj, hogy ez tökéletes, hát én most sejtettem, hogy nem az akkor is. Azt mondta, ez azért ilyen kemény, mert jó. Ja, hát én nem tudom, szerintem nem jó. Motorikusan, turbó, stb. Ezek jók, de ezért gondolkodtam, mert nagyon extrát nem tudok mutatni, de gondoltam, még első videónak jó lesz, aztán majd hozom a többi érdekes videót. És ami a legjobb benne, srácok, hogy húog, mint egy bagoly, ezt tetszik amúgy.
Szóval srácok, ez nem egy tökéletes autóról bemutatott videó, de remélem tetszett nektek első videónak a YouTube csatornámon. És hát remélem, hogy velem tartotok, tanácsokat adtok, hogy mit lehetne csinálni az autón, mi állna neki jól, mit lehetne rajta szépíteni. Remélem, jól fogadjátok a videót. Ezt első videónak szántam, erre voltatok kíváncsiak, így gondoltam, ezt a videót így ennek szentelem. Jönnek a további videók, amik nem csak autós témáról lesznek, hanem a viccesebb témába szeretnék belemenni, meg a szórakoztató dolgokban, nem az unalmas, untató videóba szeretnék belemenni. Aki velem tart, az velem tart, aki nem. Remélem tetszett nektek. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, mert nagyon sok videót tervezek, és az autóról is lesznek további videók, az építésről, motorvezetőkkel, stb. Nagyon sok dolog kell, de ha van tanácsotok, ötletetek, akkor azzal dobjatok meg hozzászólásba. Jövök a többi videóval, remélem várjátok majd, ha várjátok, azt is jelezzétek komment szekcióba. Ennyire feldobnám már most egy ültetés, meg egy felni. Meg persze egy új féltengely. Srácok, az maradt ki amúgy, tehát ezt most a videó végén veszem fel, de nem biztos, hogy oda fogom bevágni, hogy megy az autó, meg hogy milyen erős. Na, és most tolatok vissza, hogy megmutassam. Srácok, nem szágoldozunk.